A három morcos bakkecske. Egyszer régen, nagyon régen élt három bakkecske. Mindhármat úgy hívták, hogy morcos. Egy nap fel akartak menni a hegyre, hogy jól megtömjék a bendőjüket. A hegyre vezető úton egy híd emelkedett, amin át kellett kelniük. De a híd alatt élt egy undoktról, akinek a szeme akkora volt, mint egy focilabda, és az orra olyan hosszú, mint egy piszkavas. Elsőként a legkisebb morcos bakkecske kelt át a hídon. Kikopácsol a hidaskámon odafenn! Mordult fel a troll. Ó, csak én vagyok, a legkisebb morcos bakkecske. Éppen a hegyre megyek, hogy jól belakhassak. Most akkor jól bekaplak. Ó, ne! Kérlek, ne kapd be! Olyan kicsi vagyok, hogy a fél fokadra sem vagyok elég. Várd meg inkább a bátyámat, ő sokkal nagyobb, mint én. Á, akkor tűnj el! Mondta neki a troll. Egy kis idő múlva jött a második morcos bakkecske. Kikopácsol a hidacskámon oda fenn! Ó, csak én vagyok, a második morcos bakkecske. Éppen a hegyre megyek, hogy jól belakhassak. Most akkor jól bekaplak. Ó, ne! Ne kapd be engem! Várj meg inkább, míg a nagy bakkecske bátyám megérkezik. Ő aztán sokkal nagyobb, mint én. Nagyon jó! Végre jól lakhatok. Akkor tűnés innen! Mondta a troll. Rögtön jött a nagy morcos bakkecske is. Kikopácsol a hidacskámon oda fenn? Én vagyok az, a nagy morcos bakkecske. Most akkor jól bekaplak. Hát gyere, ha úgy megéheztél. A troll felmászott a hídra, hogy végre jól belakmározzon, de a látványtól tátva maradt a szája. A nagy morcos bakkecske úgy nekirontott, hogy a troll szemei a fülén bukkantak ki, a patáival pedig porrá zúzta a gonosz szörnyetek csontjait. Aztán szépen felment a hegyre. Ott a morcos bakkecskék úgy belakmároztak, hogy alig tudtak hazavánszorogni. És tám még mindig olyan kövérek, ha azóta csak le nem fogytak. Iratkozzatok fel!